monster inside of me. You better watch out if you ignite me. The road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Na, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Folytatni fogom a Robocop Rouge City-t. Szerintem egy kurva jó játék lett. És bírom benne ezeket a pánkokat, meg ugye a Robocop az még mindig menő, szerintem kurva vagány. A pánkok meg kellőképpen gecik, úgyhogy jó őket írtani. Úgyhogy most csináljuk a következő feladatot. De van 3 képességi pontunk. Itt a csaj kianalizált engem a múltkor, és kaptam 3 képességi pontot, ugye a megtett, ott is majd lehet valamit csinálni, de mindegy, nézzük meg azt a képességi pontokat. Azt a képességek. Azt mondja, a harc. Sok hullám, újra töltő csapás, meg a faszom? Nem. Én igazából a szkennelést csináltuk meg a múltkor. És nekem az kéne, amúgy, hogy az életerőt, mert nem tudtam használni. Életerő gyújtószerkezetek helyreállítása, fokozott biztosítékdobozok helyreállítása, automatikus regeneráció. Hát ez nekünk elég jó jönne. Most erre adom a 3 pontot. Az életerőre. Jó. Tirálás. Mihez nincs elég képességpontom? Ahhoz. Hát majd idáig megvan. Hosszabb le. Jó, akkor kilépünk. Jelenlegi készségek mentése. Rendben. Itt is lehet valamit csinálni. Nincs hangom, adok már magamnak egy kis hangot. Hello, jó napot! Vegye ki a nyákot, kivesszük. Ó, micsoda. Nyáklap. can be a real pain in the ass, but this might change your mind a bit. We've been working behind the scenes on giving your sidearm the treatment it deserves. The Auto 9 can now be equipped with a motherboard. Once the motherboard is in, you'll be able to mount a number of processors on it. Each processor can vastly improve your aim, damage, or stability. See for yourself. Kérem szépen, autófejlesztések. Nyomd meg a nincs gombot. Mégis milyen gombot nyomjak meg, bazd meg? És ott kerüld a piros alkatrészeket. Micsoda? Helyezz be egy csipet az alaplapod egy üres nyílásába. A csipek különböző típusú csatlakozókkal és erősítési szintekkel rendelkeznek, használd őket más rendszerterületek táplálására, és az Auto 9 frissítésre került a piros alkatrészeket, a reduktorokat, amelyekkel csökkentjük a fegyver statisztikát. Nem tudom, milyen gombot kell nyomni. Na, szóval ez a J-gombbal jött elő? Aha. Képességek, az megvan. Autó 9. Na itt az Autó 9. Tárkapacitás. Mit tudunk növelni?
De hogy innen kell... Egy pillanat, azt mondja, hogy ide egy olyan oldalú kell, mondjuk egy ilyen oldalú. Ja, fegyverkár, nem is fegyverraktár, a faszom verjen bele, be vagyok már csipásodva, a faszom reggel jöttem elő a munkából. Igen, azt mondja, tárkapacitás, ez mi? Fegyver terjedése. Ebbe is tudunk rakni egy ilyet. Az úgy büntetés, az úgy nem jó. Ezt visszarakjuk, büntetést nem akarunk kapni. Kéne egy olyan, aminek csak 2 ága van. Nincs nekünk olyanunk most. Hát bazd meg, nem tudom, hogy ezt hogy tudnám itt megoldani, hogy jó legyen. Büntetés 5%. Egy olyan kéne nekem, hogy hát de van itt, bazd meg, van itt. De hogy meg megkapom a büntetést. Ez így nem. Mi az, hogy minden? Omni. T-Shop. L-Shop. Aha, így is lehet őket választani. Nem tudom, hogy ez így jó nekünk, nem tudom. Faszom tudja. Azonban ezeket nem is lehet ugye forgatgatni. Hagyjuk így, chip egyesülése, aztán jó van. Elfogad. Nem tudom, miket csinálok itt amúgy. Ilyet is lehet. Faszom tudja, miket lehet. Lehetne a csipeket egyesíteni, PC kártya. Nem tudom ez hogy van. Na mindegy, jó vagyunk így, és hogyha megnyomjuk a visszát, akkor mi van? There's OCP tech in everything. You wouldn't believe how many useful processors can be salvaged from old devices. Okay, that's it from me. Becker wants to see you. He's taken over Reed's office. Say what you want about the man, but that takes guts. És valaki átvette az irodáját, a csajna. Rádióznak ott. Egy kicsit szedjük már a lábunkat.
Apa, bocsánat, elnézést. 200 kilós vagyok, úgyhogy húzódjatok, nehogy húzódjatok. Do you have a minute? It's about Lois. Gyógyulj meg, Louise. Na, bemegyünk az irodába. You are very determined. I must have seen your application like 20 times. I assumed they were getting lost in the mail. That didn't stop you, did it? You're persistent and capable, too. Highest marks on all the written tests. Pretty much an ideal candidate. Aside from the fact that you don't meet any of the physical requirements, that's actually remarkable. Short stuff. Unfortunately, sir. Why is being a cop so important to you? My father was a police officer, and his father was one too. Police family, huh? It must be heartbreaking not to be able to continue a family tradition. You know, I have the power to look the other way and make you a cop despite your shortcomings. In exchange, I only ask for one thing. Your complete loyalty. And maybe a touch of gratitude as well. Will I still get a badge? Like a proper police officer? Badge? Oh yeah, sure. Then Officer Washington is reporting for duty. Good. There you go, young'un. Is that blood? We don't make a badge for every new officer. We just reassign the old ones after cops retire. Or die. Robocop. I'm a big fan. That's great, because you'll be spending a lot of time together. Meaning? Aside from his regular dispatch duty, Officer Washington will become your personal overseer. Overseer? Yes, you will report to me on his every action. Hopefully that will prevent him from continuing to tarnish his already murky reputation. Egy His buzi a recent főnök, behavior nagy buzi a casts a főnök. shadow on OCP, and we can't have that. That's a lot of responsibility for a rookie. Every other cop refused this post. But you won't. You wouldn't jeopardize your career, right? No, sir. I would like to proceed with my investigation, now that we know that the new guy is Wendell Wendell Antonovsky. Antonovskit kéne Was he even megtalálni. listening to anything I've been saying? Absolutely fucking not. You're off the case. Actually, you're off all cases. There's a bunch of documents that need archiving in the records room. That's your priority now. Understood. Now go. I'll tell Achilles about what's what in this godforsaken place. Az meg nem mehetek utána, mennem kell az First irattárba. rule, kiddo, never question your superiors. A főnök be van zaposodva, nagyon a főnök. Na, hát akkor merre a faszomba kell menni az irattárba. Köszönöm szépen elnézést, hogy be vagyok itt kavarodva. Nézzünk már egy térképet. Na, most itt vagyok. Oda kéne lemenni. Akkor itt van valami lépcső. Nem? De. Itt tudunk lemenni akkor az irattárba. Kicsit még mindig halk a játék nekem. Adunk egy kis craftot. Ígyni. Hi, Murphy. I was told you'd come to help me. This is exciting. I don't get many visitors here. What seems to be the problem? Mr. Becker wants you to do some maintenance work, so, please scan the servers, see if they're operating properly. I'm sure they are, but he insisted I found a job here for you. Yeah, I wish I had something more exciting for you to do, since for me, this is where all the action happens. Explain. With this wealth of information at your fingertips, this records room should be a real hotbed of activity. Others don't seem to know how fun it is to dig through all this stuff. You can play a real-life detective here. Officer Cecil, you are a detective. Yeah, but mostly just a paper pusher. So, if one wanted to find out the whereabouts of a particular criminal, what would one do? That's easy. Just check the computer in the back, type in who you're looking for, and see if there are any matches. Just remember to scan the servers at some point. Ja. Mr. Becker will Itt blow his tudunk top nyomozni when it attól makes me függetlenül, hogy minket levettek az ügyről. Nyomja meg a nincs gombot a Robocop látás használatához. Bírom ezt a fordítást itt nálam, nincs gomb. Egy pillanat.
Egy kis szünetben mindjárt jött vissza. Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me. The road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Na, itt is vagyok, elnézést. Azt mondja, találd meg Antonovszky aktáját. Jó. I'm telling you, this is incredible. Just type in your search. Azt mondja, Detroit rendőrség bűnöző azonosítása, bejelentkezési hozzáférés 001 OCP. Jó. Új lenyomat. Alias ID. Kiválasztás. Adatkarbantartás. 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 Jó. Hogy tudok átmenni az ügyiratokhoz? Valami nem jól működik, na nézzünk itt szét. Ezt kenneljük. A szerver megfelelően működik. Itt is van valami gigszer. Perfect working condition. Szerver megfelelően működik. Itt is van még valami. I am detecting a malfunction. Meghibásodott alkatrészek vannak, jó. This server is compromised. Good thing you noticed it. És na most menjünk vissza ez a szarhoz. I'll make sure Mr. Becker knows what a tremendous job you did here. Beckerelnek majd szól, hogy majd csinálja meg. Bánja a faszom. Akkor sem tudom megnézni izét, bazd meg. Ügyiratok. Ezt meg tudjuk nézni. He's never been charged? Well, that's hard to believe. There's a neat feature you can try. See who attempted to access his file before you did. Maybe that'll help us. Officer Briggs. Briggs. Briggs? Briggs rendőr. That must be the last lead that he checked before going missing. So his case led him to the Street Vultures territory? Maybe those two cases are connected after all. I'll have to report this to Sergeant Reed. And I am on my way. There's nothing I can say to stop you, is there? No. Well, then instead I'll say, go kick ass for Lewis. Szóval azon, hogy valaki kitörölte az aktáját a csávónak teljesen, úgyhogy nem tudunk meg arról a fickóról semmit. Hiába bejöttünk ide. Úgyhogy megyünk valami faszom építkezésre, azt hiszem. Ezt a célok, már megnézzük. Gyógyulj meg, Louise. Beszélj Csezmár rendőrrel, segíts Csezmárnak rendőrtisztnek.
És a Louis rendőrtisztnek szóló jobbulást igazoló kártyákat. Teljesített célok, sikertelen objektum. Jó. Louis megsebesült az előző témába. Az előző küldetésbe. Na. Elhagyjuk a rendőrősöt. Jaj, nem hagyjuk el akkor a mellékcélokat, akkor ki a faszommal kell még beszélnem? Gyújj meg, Louis. 50 XP-t kapnék érte. Szóval, hogy nekem ugye mindig a főküldetés mutatja. Igen, itt a csávó, vissza felmegyünk. Szóval nem tud csinálni semmit, valaki meg kéne keresnem. Nem? Itt van Cheeseman. Did you say Lewis? Yeah. Me and a bunch of guys decided to sign this get well card for her. I figured that you'd want to sign it as well. A get well card? Yeah, I know it's just that we want to let her know we're with her. I am sure she will appreciate that. Thanks, Murphy. I knew you'd understand. Actually, there are a few signatures that we still need. Could you ask them? I think I need a break. To start, Kowalski is hiding somewhere in the lobby. Understood. Na, gyógyulj meg Louis cél frissítve. És akkor itt még egy pár sráccal beszélnem kell. Van Kowalski is. Nem. Oh, I didn't see you there, Murphy. What are you doing here, officer? Nothing much, just trying to collect my thoughts. Would you sign the get well card for Lewis? I am supposed to get it signed and then pass it on to another officer. Yeah, sure thing. That's a great idea. There you go. Signed. But could you pass it along to another officer? I think I'd like to stay here for a little bit longer. Understandable. Take your time. Thanks, Murphy. Kurtz hasn't signed it yet. He was in the locker room last time I saw him. Öltözőben van valaki. Azt kéne megkeresnem. Hát a faszom tudja itt mi van. Amúgy megmondom őszintén. Itt lenne az öltözőjük. Zuhanyzó megy, az biztos. I am looking for Officer Kurtz. He's in the shower. Actually, he's been in there for half an hour. Zuhanyzóban van már fél órája. A fasz csinál. My heat signature recognizes that the water is cold. Is everything all right, Officer Kurtz? Oh, talking to me? Yeah, I guess I stayed here longer than I anticipated. I have a card to sign. It is for Lewis. I'd love to sign it, but I don't want to get it wet. Could you grab my towel for me? Yellow one. It should be by my locker. Okay. Hozza mind a törőközőjét. Hát bassza meg a száját ennek a buzinak. Hát elment pucél fasszal a fürödni. A törőközőjét.
Jó helyen vagyok szerintem. Hol a törőközője? Lenne felakasztni. Hát ez nem sárga, hanem szürke. Na. Passzjára fel ezt a buzit is, hogy így jön be izélni, bazd meg fürödni. Trükköző nélkül. Ez üres. Vannak törőközők, de az nem az övé. Azok nem tudom mi a faszomok. Gondolom csak van egy szekrénye. Itt kell lenni valahol. Itt is sárkat törőközője. Itt lenne a... Ez se az, is valami Blade, vagy ma a faszom. Oni, Ramirez, Brix. Ezt kéne izéje, szekrénye. Ez a kurcé. De miért nem tudom kétnek a szekrényét? Hogy nem is lehet? Akkor nem is itt van? Akkor hol a picsában van? Halljátok ilyen feladatokat egy robotzsarunak, bazd meg. Törők között kell keresni. Hát a faszom belehúzom az egészbe. Na. Ebben sincsen semmi. Ebben sincs. Hát, itt most leszünk bajba, mert semmi észszerűség nincs benne, de ott kéne lenni akkor, ha nem hozta magával, hogy a szekrényében. A szappan meg el van rejtve. Itt a szappan a földön, na azért nem fogunk lehajulni. Nehogy az a kurcba akasszon itten véletlenül, vagy valami. Nem hajulunk le, semmilyen szappanért, csak így. Egyenes háttal közlekedünk. Hát na, ez van. Nem találom a geci törőközőjét, bazd meg, az anyád. Öcsém. Van egy sapka. A szekrényét azt már megtaláltam, de azt már nem lehet ki se nyitni. Itt kell vizsgálni a területet. Itt volt valahol az izé, a szekrény. Nem? Wilcox. Akkor meg itt volt a kurc. Faszom, hát ott van fenn, bazd meg a szekrény tetején, a genyóba. Na megvan. Miért is a szekrényében lenne? A szekrény tetején van. Na menjünk vissza az a csöves gecihez. There you go. Thanks. Just give me a minute. Na írd alá, csöves. Signed. I think that it's beautiful what you're doing. You are shivering. Yeah, I was lost in my thoughts. Didn't notice that I used up all the hot water. Thinking about Lewis. Yeah, but I can't imagine what you're thinking. She's your partner. Speaking of partner, I see that O'Neill hasn't signed a card yet. Be a good guy and get it to her, okay? She's at the range. She'll yell at me if she finds out there was a card for Lewis and she didn't get to sign it. I will make sure that happens.
Na, el kell mennem a lőtérre. A faszom verjem be. 50 XP jó meg kell küzdködni, bazd meg. Na szóval. Nézzünk már egy mappot, mert fingom nincs, hogy merre van a lőtér. Nem tudom kijelölni, hogy melyik küldetést szeretném csinálni. Így tudom kijelölni. 20 métert ír. De itt nem fog tudni lemenni szerintem. Szerintem a lőtérhez le kell menni alulra. Az általában a lőtér az alaksorban szokott lenni. Vagy tévedni? Itt a csávó. Itt a nő, akarom mondani. Is everything all right? I think my service weapon ain't calibrated right. I could perform a check for you. Yeah, okay, give it a go. Próbáljuk a fegyverét. I guess you don't have any problems with it. Vagy ez? Ez nem nagyon sikerült. Your service weapon is calibrated correctly. Hát megfelelően akkoriban, csak egy kicsit lassú voltam. What is the matter? I can't lie. I wanted to come here and blow off some steam, but my hands are shaking thinking about Lewis. Officer. It's just that if it happened to you, it could have happened to any one of us. Lewis is one tough cookie. She'll pull through, I'm sure of it. But I'm not so sure I could say the same thing about my partner. I'm sorry. I didn't mean to make it about me. Én is küzdök azzal, hogy elfogadjam. It is difficult. Is there anything I can do for you? You can sign this get well card for Lewis. Sure thing. There you go. Almost everyone's already here. That says a lot about her impact on all of us. There's only one person missing, Sergeant Reed. He's in the garage. Reed őrmester a garázsban van. Úgyhogy le kell mennünk akkor meg a garázsba. Én mindig el vagyok nem tudom, hogy merre vagyok arccal. Még egyet le kell mennünk. Itt lesz a garázs. Murphy, do you have a minute? Hogy ne lenne egy percem, bátyám? I am collecting signatures on a get well card for Lewis. I know. That's what I wanted to talk to you about. I ride everyone hard, and they probably see me as a drill sergeant. And maybe they think that I do it because I don't care. But I do care for each and every one of you. And what I'm trying to say is that I'd like to sign that card, if you let me. Maga is a családtagja. You should sign it. Everyone's here already. Lewis, she made an impact. We've got to get the ones that did that to her. That is my intention. Right. Keep the card. She should get it from you. Thank you, Murphy. Na hát segítettünk Louisnak, hogy jól érezze magát, egy kis apró ajándék, hogy kapjon kártyát, meg ilyeneket. Hát akkor ezt megköszönöm, teljesített célok. Jó, sikertelen objekt, nem, kötelező értékelés. Hagyd el az őrsöt, na elhagyjuk az őrsöt, akkor most már tényleg. Reméljük, hogy Louis mielőbb meggyógyul. Mert most azzal a kis söpredékkel
kelik majd itt, az lesz majd a picsámba állandóan, a kis négerkölyök. Ah, Robocop. I was looking everywhere for you. Na itt van már. I wanted to say that this is an incredible honor for me. But, you know, I get the feeling you don't see eye to eye with Mr. Becker. Yet, despite the position I'm in, I'll do my best to assist you in any way I can. So, what are you doing here? I am going to Highland Park. Isn't that Street Vulture's turf? That is where the lead took Briggs. It could be connected to Wendell. Oh man, that's exactly what Mr. Becker told me you shouldn't do. It's my duty to stop you. Is it even safe for you to go? I mean, think of yourself. You keep malfunctioning, right? What if something happens again? Hey, Murphy, I found this on the back seat of your cruiser. It's for you. I can't let you go. Is there some sort of a command for that? Robocop, off. Robocop, stay. Hey, all cops have to follow rules. Especially you. You're a cop and a machine, so you can't go. Your systems won't allow it. Right? Wrong. Rendszered nem engedi. Robocop? Robocop? Úgy néz ki, hogy akkor is menni fogunk. Louisról van szó, azért bekattantunk keményen. Not on my first day. Hát de bizony megcsináljuk. Louist, aki majdnem hidegre tette, azt el fogjuk kapni, és a földbe fogjuk döngölni. I know you're listening. There is still time to stop and turn back. The street vultures are territorial and vicious. You wouldn't want to be caught on their turf, especially by their leader, Spike. Itt vannak ma pánganyok. He's known to be exceptionally savage. Spike a vezetőjük. Apparently none of his enemies got out of Highland Park alive. Ó, de kemény Pike, köcsém, már nagyon kemény. Majd jó, a szájába lépek ezzel a 56-os vascsizmával, ami a lábamon van. Még bevagánykodtak itt nekem, te. Te. Elkapom a picsátokat. Ez a filmre hasonlít, akkor itt engem el fognak kapni, és a légkalapácsa. I'm looking at the map of this place and it's huge. There's no way you can investigate without being noticed. Street vultures are the biggest gang in Detroit. I have a large supply of bullets. Na szóval, itt vagyunk az utcai keselyük bandájának a területén. Úgyhogy fasszátok meg van csinálva az a játék. Ugye még éjszaka láttuk csak itt a helyzetet, meg ugye nagyjából be voltunk rendőrsön, és így kín vagyunk itt a szabadba, engem tök meggyőz az egész, úgyhogy tetszik, hangulatos. Úgyhogy menjünk itt óvatosba, nem tudunk bemenni, akkor menjünk be itt az ajtón. Hopp, itt van valami. Lopott pénztárca, már gyűjtjük is a biztosítékokat. Bizonyítékokat? Milyen biztosítékokat? Beszélek itt ott vissza, nem erre kellett jönni. Recsegnek a vasak, fasza, van hangulat. A játszónak van hangulata. Még mindig gyenge nekem a hangerő, keráztam már rá egy kicsit. Úgyhogy micsoda fal... firkák vagy mik ezek? Graffitik. Kibaszottul tetszik nekem az a játék. Tiszta 80-as évek, 90-es évek vége, amikor punkok ilyen gecik voltak. Jó, na mehet. Bejöttünk ide belőle valahova. Szól a zene. Erre fel tudunk menni. Aztán itt is van valamilyen létesítmény, amiben be tudunk menni. Azt mondja, Osz kétfelé. Hallom, valakinek nem tetszik, hogy parancsba adtam, hogy semmisítsétek meg az atombombát, mármint a nukkot, amit azoktól a mocskok fákjafejektől loptunk. Az utcai keselyük nem drogoznak.
és nem is árulnak. Vannak szabályaink, és ha birodalmat akarunk építeni, be kell tartanunk őket. Van valakinek ezzel valami problémája? Azt szívesen meghallgatnám. Aha. Írtak ott egy izét. Ezek nem drogoznak. Ezek gondolom csak isztok, mint az állat. Arra nincsen semmi. Abandoned squad car sighted. It could belong to Officer Briggs. I can't report it based on your Elhagyott assumption. rendőrautó, itt van. I'm already in enough trouble. Benézzünk ide. Aha. Szkennelünk már egyet. Itt így kell nyomozni, bazd? There Hú, is de blood on komoly. the seat. I mean, it's possible it belongs to someone else. OCP tracking device torn out. That's why no one knew where to Nyomkövetőt look. kitépték az autóból. És még kell lenni amúgy valaminek. Éppen nem látok. Lőtt golyónyomok. Bullet holes in the bodywork. Every cop car in the precinct has bullet holes. Na, szóval vércsoportot I am going to megállapítottuk. follow the blood trail leading from the car. I know you really want to find Briggs, but the trail might as well belong to any of those bikers. I'm urging you to discontinue this search. Negative. Hát mindig le akarna beszélni itt mindenről. És akkor... Hogy tudom követni a vérnyomot? Ez az éjjel látom. Miket tudok még? Miket tudok még? Ezzel csak feltöltöttem az életet. G-vel mit csinál? Jó. Csak óvatosan. Is van valami? Erre erősödik a zene. Felnézek már ide. Kicsit megszaporozzuk a léptünket, megszaporázzuk, mert eléggé tötyögésre fogja. Van valami. Csomó bizonyíték van, amit most megtaláltunk. Ezek itt gyűjtögetnek valamit. Na hát én most itt nem fog körbe menni, itt nem tudok leesni. De ugyanis a robotzsaru az nem sérül, akárhonnan le tudok vele ugrani. Jó, menjünk arra. Menjünk itt be. Itt erősödik a zene, errefelé. Arra voltunk. Gyors mozgó támadás különböző irányokból. Kurva anyátokat.
Ó, mellé küldtem. Tegyünk majd komolyabb pityút a kezünkbe. Azok rendesen szoptatnak itt engem. Beállunk idasztokon, nem tudnak. Nem, jönnek ezek onnan is. Kapta. Nem tudom, ez mitől függ az, hogy belassul az a szar, vagy nem? Azaz, kapta. Közben megy a rock and roll, nagyon jó. Kapta. Haha, oda basztam. Próbáljunk már egy ilyen fegyvert, amit ezek használnak, egy SMG-t. OCP-s konténer. Ebből nem tudok kivenni semmit. Motort fel tudnám venni. Szól a zene rogyásig, akkor menjünk fel ide, vagy nem tudom ez mi. Itt nem lehet csinálni semmit, nem? Itt viszont fel tudunk menni, és oda is kell mennünk. Belépünk az épületbe. Look out! It's Robocop! Kemény vagyok. Ja, csak így hajgálni tudom. Aha. Kapta. Gránátoznak is. Úgyhogy azt megkapta fejem. Nagyon szeretem a pánkokat írni. Nagyon szeretem. Kibaszottul jó. Itt is vannak valamik. Az ott robbant is. Nagyon jó. Nehéz pisztoly. Na nézzük már ezt a nehéz pisztolyt, ez milyen. Sivatagi sólyom 050. Öcsi sajt. Van itt sörétes is. Micsoda gépeiknek van ezeknek, bazd meg. Bizonyítékok, meg lófaszok. Itt vannak. Semmi, vakvágány. Kurva jó meg van csinálva, életű, bazd meg, jó meg van csinálva. Harci shotgun, nézzük csak meg. Ez nagyon dőren. Mondjuk az enyémtől az nem jobb, az tuti. Szétnézzünk itt is. Itt nincs nekem semmi extra. Itt a budi. Visszaálltás töltés maximális, most ezt nem tudom. Azt mondja, mivel is tudunk életet tölteni? Ezzel ütünk, azt mondja, H-val, aha. H-val tudunk. És akkor most tudtam felvenni, jó. Ez mi? Ez meg egy puska.
Nem rossz a pityú. Erre már voltam. Merre nem voltam még. Errefelé. Talán. Ezt tudnánk hajgálni. Itt is van valami comó. Bűnügyi bizonyíték itt is. Kimenni. Ott jöttünk be. Valamerre nem mentem el. Még, vagy valamit nem vettem észre. Valami van. Ez mi a fasz? És feszültség. Itt voltam, itt nincsen semmi. Ide, ha ide bemegyünk. Itt sincsen sok minden. Hát akkor most nem tudom, de tartunk egy kis szünetet, mindjárt jövök, aztán folytatom. If your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
inside of me. You better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the sword, never getting bored. Loves the blood and gore, always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. Na már itt is vagyok, úgyhogy folytatjuk a témát. Azt mondja, hogy valamit még figyelmen kívül hagyhattunk itt. Bűnügyi bizonyítékokat, azt gyűjtögetjük. Valamerre még nem voltam. De azon az ajtón jöttünk be, nem? De. Vagy nem? Itt is szétnéztünk, ezt a részét bejártuk. Nem tudunk menni most innen, úgyhogy még mindig itt kell valamit baszni. A zene az innen szól valahonnan. Távolodunk a zenétől. Ebből itt nem tudunk máshova menni. Ez felrobbanthatatlan. Ez nem rossz ez a pityú. Amúgy meg. Itt a téglafalat át tudjuk törni. Na hát ezt nem is gondoltam volna. Ha? Hát ott kapta is a fejest egyből a gyerek. Aha. Van mire nézni. Adják az ivet azért. Csém az a fejes, bazd meg! Nagyon csúnya. Már töltünk is be valamit. Helyreállítás folyamatban volt. Itt már rá voltak készülve, bazd meg. Nem gondolták, hogy a falon keresztül jövök. Ez mi? Egy ridikül. 21 töltény van már ebbe a szarba csak. Támadó puska. Most már van 60 megint. Jó, faszom meg van csinálva. Tetszik. Izgalmas. Hopp, hopp, hopp. Aha, ott is van valaki. Feküdj, köcsökpánk, feküdj. De arra is elnézünk. Itt is át tudunk menni a falon. Rogyja Billybe. Hát, gyorsan cselekszünk, akkor megy ez. Öcsém, ez volt már hatásos belépő.
Az anyám ideges úristen, ez egy nagyon hatásos belépő volt. Rá kellett volna ülnöm egyből arra, ho. Geci! Hát ennek leszakadt a feje a faszomba. Ja, Isten, de kemény vagyok. A Robocop az még mindig nagy sztár, akármit mond. Bűnügyi bizonyíték. A rogyásig van már ellenük. És közben van itt egy gépágyú is. Nem tudom ezt letépni. Ezt letépem a faszomban. Na ez a nekünk való. Ez a nekünk való. 100 lőszer van benne csak. Na bánja a fasz. Hopp, az megadta magát. Én meg küldtem rá a golyót. Csak így hirtelen. Ez az a faszfej. Gondolom. I am looking for a police officer. Hey, I don't know anything. I'm just Ez an könyvelő. accountant. He was brought here. There is always so much happening around here. I tend to focus on my work. I wouldn't remember. Would you like me to refresh your memory? No! Bizony. Police officer, I get you. You're right. Not long ago they brought him here. He was already in real bad shape. I kind of felt for the guy. Where is he? Once he got back on his feet, they took him away. But I don't know where. I'm telling the truth. I only deal with numbers. If you need any more info on your friend, try the warehouse office. It's on the west side of the mill. Mi a raktár felé van. Őt meg is Do bilincseltük. not move until I return. No problem. If anyone finds me cuffed up here, I will look as tough as the others. Beszart a könyvelő tőle. Na hát itt van nekünk való cucc? Nincs. Hát kell mennünk valami raktárba, mert ezek a keselyük ott fogták, oda vitték állítólag át a fickót. Azt nem tudom, hogy most itt tőle nem tudunk kimenni. Ilyen gyorsabb útvonal. Negative. A wounded officer, perhaps Briggs, was moved to another location. I have a thug's testimony proceeding to the enemy command center. How can you be sure that he's Menjünk a not leading parancsnoki you to a line? központhoz. I am hoping for it. You're hopeless. És rácom, hogy segít nekem itt az infóba. Merre tudok akkor kimenni? Valamerre csak ki tudunk menni. Valószínűleg ott, ahol bejöttünk. Geci nagy ez az elhagyott tépe. Most már ki tudunk menni. És megyünk a géppuskával a faszomba. Az M60-assal. Szerintem az egy M60-as. That whole area is out of police jurisdiction. And according to the new policy, if we wanted to legally be there, we'd need to go through an OCP executive. And I'm sure you know what Becker's standpoint is. I believe I do. I'm starting to understand why he hired me. You're a handful. De hogy vagyok én nehéz eset? Ti vagytok bambák. Szól a rock and roll. Azért a géppuska. Tücsém. Mekkora gyalát csináltam itt hirtelen. Tetszik. Ezt nem is tudom tározni, ezt a fegyvert. De hol szól a zene? Keményen szól a zene valahol. ...134 méterre van. Adja. Kapta. Ez az. Wow. Fú, öcsém. Király.
De nem semmi a pityú. Hoppa, köcsög, bazd meg, gránátvetővel jön. Ide gránátozott, CD jön meg, de hol van? Nem látom, hogy hol van. Hopp, elhallgatott a zene. És meg fog lehet szopatni. Nem tartom kizártnak. Erre nem tudunk menni. Mit nyomjak meg? Hát. Aha, aha. Így megszedték az írhámat. Mindig messzi vagyunk. Aha. Erősítés hív ránk a köcsög. Láttuk meg, itt vannak azért rendesen. Hogy ebben nincsen semmi, meg senki. Ugye, hogy leszakadt a feje a genyóba. A büdös köcsög meg ott gránátozik. Gránátozott. Úgyhogy most ez is elkapott. Rendszerhiba van, basz meg. Restart checkpoint van. A gránátot egy kicsit figyelmen kívül hagytam. Na nem baj. Kellett volna, hogy valami komolyabb pityuk. Ha bár jó ez a fegyver, ez legalább nem fogyik ki. Erősítést hív a paraszt. Közben az meg ott gránátozik, bazd meg. Gránátos ki kellett szedni. Ez az. Kapta. Az is kapta, nagyon jó. Vegyünk már fel egy ilyen micro SD-t, hogy már faszomat. Ez az. Kapta. Most egy kicsit jobban megy, mint az előbb. Nem tudom, hogy ki merre van, de nekünk arra befelé kell menni. Tárasz. Faszom. Nyomni kell egy H betűt, itt nincs mese. Na honnan jöztök? Előről, oldalról, hátulról? Erősítést hívtak, basszam meg. De jó, hogy te nektek van egy csomó gránátotok, a faszom verjem a szátokba bele. Nyomunk még egy H betűt. Kifogyott. Fejlődés kell nekik, mert csak szoptatom itt magamat akkor. Egyiket is nyomorult. Hát talál már le, bazd meg! Na, végre. Ezt most megragadtuk. Kapta. Hát a tarkon lőttem a csövest. Tárazzál, fiam. És már tudjuk használni az újratöltést. Ezért akartam az életet megnövelni. Na, bemegyünk már itt az emeletre is.
Szétnézzünk itt is, mik vannak. Ott csak fraction a feje, jó ember. Kapta. Jó. Nehéz pisztoly, próbáljuk már ezt a nehéz pityut. Itt van kint valaki? Senki. Hopp, itt van-e valami nekem való dolgok? OCP-s konténer. Az OCP-s konténerben nincs nekem való? Érdekes. Na itt akkor lemegyek. Közben egy kis bizonyíték. Jó meg van csinálva, tetszik ez a játszó. Mikro SMG, hát én most azt kipróbálom ezt a pityut. Mekkorát szakít. Biztos a motort azt fel tudnám venni. Na, menjünk arra felé. Arra van a célunk. Hát, igen. Egy lövéssel takarít ez is. Nem rossz. Na most találtam el rendesen. K21-es puska, ezek jók. Szóval megint megtettek. Helyreállító, már nincs is több helyreállító csomagom, úgyhogy most már oda kell figyelni a picsámra. És ide most bemegyünk. Úgy de vagányok vagyunk, öcsém. Anyu halljon meg, ha nem igaz. Mi volt? Megszakadt az áram, megszakadt a kapcsolat a sráccal? Mi van? Ugrál a kép, valami van, valami nem jó van. Itt van a lába. Na itt van egy kis feltöltőszar. Meg bizonyítékok. Ilyenkor nem látom az... Ajaj. Kikivel van itt, vagy mivel hány méter? Arra fel kéne mennem. Látomásom van. Hiba. Működnek jól a szenzoraim. Az van. Van egy OCP-s láda, vagy valamilyen láda. Szintet ezt nem tudunk lépni amúgy. Autó 9 képességek. Mit tudunk itt még csinálni? Mutatja minden lehetőségemet. Itt nem tudom ezt az elosztást, hogy itt mindenféleképpen szopnom kell amúgy. Ez plusz lőszer, tehát ez egy jó. 5% büntetés kapok valamire. Igazából nem tudom, hogy mire. Több lőszer férne a tárba. Az jó lenne, de arrafelé olyan cuccom, az nincs, ami arrafelé lenne jó. Na mindegy, tegyük ezt ide. Így. Aztán
Azt nem tudom, hogy ezt mondjuk beteszek oda egy ilyet. Így is működik. Így is be lehet tenni. Akkor ugyan mindegy, bazd meg, hogy teszem. Tegyük úgy. Akkor kikerültük ezt a szart. Így ki. Jó, akkor kellene pontosan lövöldözök, amikor meghúzza azt. Akkor nem rövid sorozatot ad le. Értem. De így a zárókör nem szakadt meg? Nem tudom, hogy az így működik-e. Újratöltési sebesség. Ezt ide berakom, akkor mi van? Ha? Jó. És akkor tegyünk még be. Ide. Nem, oda nem az a fajta kell. De ebből nekem van jobb az. 15%-os. Így. És akkor már mindjárt kevesebb a... Mindjárt kevesebb a mínuszom. Ide tehetünk egy ilyet. Aztán ide egy ilyet. És akkor ezt hogy lehet itt csinálni? Így jó vagyunk szerintem a szeren. Ez mi? Páncéltörés. Hát, nem tudom, hogy azt hogy kéne, hogy jó legyen. Páncéltörés pedig jó lenne. Ez a chip egyesülés. Nem, vissza. Most ez nekem úgy maradt, vagy nem maradt úgy? Így. Céltörés az mínusz 15%-os, így a faszomba. Nem tudom, hogy hogy van. Van egy képességi pontom, azt látom. Szóval mérnökség az mit csinál? Dás lehetővé teszi, hogy belerohanj az ellenségbe, vagy gyorsan menekülj a veszély elől. Ez se rossz. Páncélzat. És rövid időre 80%-a csökkent a kapott sebzést. Hát az se rossz. Harc. Sok hullám. Újratöltő csak egy sikeres ellenséges összekapcsolódó ütés. Újratöltő összes viselt fegyvert. Pszichológia. Ez, hogy elvonás. Az jó. Aktiválás. Jó. Aktiválás. Nem tudom, gyerekek. Valamit csináltunk. Ez biztos, hogy nem érezzük jól magunkat, a szenzorok nem úgy működnek, ahogy kellenének. Nem tudom, hogy merre kéne menni. Itt be. És akkor itt be. Ezt itt valaki. Videó. Egy VHS videó. Azt még láttam már régen, bazd meg. Aha, verik. A rendőrt.
I knocked his fucking tooth out. Köcsökkesei, hogy veri már. Well, cop, now we know you won't be leaving here in one piece. You won't either. Hey, you're spoiling my mood again. I don't like it when cops wander around. Cops mean trouble, and trouble upsets me. So really, this is your fault. Do whatever you want. But soon the cops will... No cop of any kind is going to show up here anymore. The police officially won't be responding to any calls from this area. Does this mean we have a deal? As long as you can work. Itt van Wendell Antonovsky. We're vultures. You need carrion. We're up to the job, no worries. And as for your toy... Would you like to join us? A fine offer, sealing our contract in blood, but I prefer cleaner games. How about instead we do some hunting? Could add a bit of cheer, spice things up a bit. And I know just the right place for it. How does it feel knowing we're gonna take you to the quarry and shoot your ass to pieces? And the police... Korrekt mind a kőbányába. Ott megölni. Shit about it. I bet it really pisses him off. Király ezek a hangok. Na. Your readings are off the charts. What happened? I found a tape of Briggs being tortured. Their boss Spike was in on it, together with Wendell Antonowski. Did you say he was tortured? Yes, surrounded, with no way out and no backup. That sounds so messed up. They used him as prey. They mentioned a quarry. Did you say quarry? Okay, let me have a look. Yeah, I see it. It's just north of your position. On my way. Robocop, I really hope you find him. A Csóri Briggs-et összeverték, úgyhogy innen most nekünk el kell takarodnunk, és el kéne mennünk ahhoz a bányához. Jó a grafika amúgy, jó a grafika, tetszik. Fasza. Ezt az ószép is lehet már megnyitottuk? Nem. Most már igen. Azért jó, hogyha szétnéz az ember itt össze-vissza mindenfele, mert vannak cumók, amik jól jönnek. Itt fel szerintem, és akkor majd itt tudunk erre kimenni. Kicsit gyorsabban sétáljunk már. Jó. Hopp, itt már rotyognak a Harley Davidsonok, öcsém. Onnan a gránátot basszák rám felé. Kár, hogy nekem nincs olyanom. És csak kapom az ívet, kapom az ívet, kapom az ívet. Hadd álljunk már helyre azért. Ez az. Fú, csak nagyon bevarult a fegyver. Jót tett neki azért. Jót tett neki. A csippelés. Azt a betyár. Kemény. Na most már igazi robotzsarú fegyver, bazd meg. Aki kivéve van itt? Fel is robban a motor. Azt a gec, nagyon durva lett a fegyó. Arra felé kéne nekem menni.
Azt nem tudom, hogy nézzek itt a szét jobban. Hát nézz a faszon, menjünk. Menjünk Brixér. Ott a felül látjuk, hogy még van ellenség amúgy. Itt erre keresztül kell, hogy menjek valamerre. Ott is vannak. Fú, brutális a fegyver, bazd meg. Állatgyilkos. Nem semmi. Több golyós van benne. Azt a megye. Na ez már. Szátok meg nagyon szednek. Azért még egy visszavonulásképpen húzódjunk már fedezékbe. Genyóba. Ezt még egyet benyomok. Későn veszem észre ezeket a robbanóanyagokat, mert csak oda belőttem a közéjük, a szevasz. 50-es lesz megy bele, 49 egész pontosan a tárba. Itt van a kőbánya. És robbant a csávó. Szanat szétszakadt a köcsök pánk. De hogy azt taposóak volt, köszönöm szépen, beléptem én is. Ez most csak megszerez a köcsög. Nem tudok izélni. Megyünk ezzel most. Nagyon vésen kell lenni, mert hamar megpusztulunk. Eltalálgatnak, bazd meg. Száraz Johnny. Bazd meg, ide baszta a gránátot a köcsög. Na jó, hogy túldobta legalább. Ez azt kapta. Na, fedjük csak fel innen ezeket a szarok. A faszom, rálőttem véletlenül, nem rálőni akartam amúgy. Kéne valami gyógyító energia. Egy masszázs vagy valami. Menjünk be ide gyorsan. Javítsunk egyet. Nem így akartam, hanem így. Abban legalább volt egy valami faszom. Vannak papírok. Ezt a mocsukládát valahogy onnan majd le kell szednem. Izével elő, bazd meg géppuskával. És nincs is több cuccom. Sokáig nem jó itt megállni, mert százalék volt. Na, nagy nehezen kiszedtük onnan. De jól nagyon géppuska. Közben megfulok. Benézzünk majd is. Na, még a vízbe is bazd meg izé van. Na, húzzunk innen. Nem is tudok felmenni. Ugye megdöglök. Csak ott van valamelyik. Hát bazd meg. A rendszerhiba lett. Error, fatal error van. Restart phone checkpoint. Amúgy én magamnak nem tudok menteni? Hogy a faszomban van ez? Most nem mondjátok, hogy ezt innen kell. Elég cumi.
Még betöltést nem tudunk menteni. Elég granátoztak egyet, bazd meg. Kemény fegyvereik vannak, megmondom az őszintét. Nagyon kapom tőlük az üvet. Szerintem nincs felhúzva a cuccom se. Hát be kell, hogy nyomjam még ezt a szart. És akkor az autó 900 szerint nem, de van. És akkor még csak 20 lőszerem van. Mi az a chip egyesülés, nem? Nem? Most már csak... Na jó van, most. Volt valami gigszer. Egy tartalékom van. Nem is tudunk menni, erre kellett jönni, igaz? Tanulj általán a fejét, bazd meg! Kicsit baj van a célzógömbömmel. Akkor nézegetni kell az életet. Már megint egy életem van, meg 56%-on vagyok. Ami amúgy meg szopacs. Passza. Na, ezt így kellett volna csinálni az előbb is. Hamarabb megdöglöttek volna picsába. Milyen fucking up? Ki mondta, hogy basszam meg? You're there. That's the quarry. I hope you find Briggs. I will not stop until I do. Nézzünk szét Cumóért. Szóval azt hiszed, hogy kemény fickó vagy. Hát azt hiszük, bazd meg. Benyomunk egy kis életet magunknak. Megint elbasztam az életet. Itt lesz egy, nagyon jó. Meg az OCP is láda. Mit? Micsoda? Nem kívánt áru? Motoros titka. Az a el itt bújva, ez a faszopója. Az a baj, ezzel se célhoz. Van lőszer ebbe akármibe. De igazából szerintem az én saját fegyverem sokkal jobb. Valement az aknába. Ugye ott vannak az aknák, ezeket látjuk is. Én ezeket már ki is lövöldözöm a picsába. Itt mi van bent? Aha. Látjátok, ezt az előbb észre se vettem, pedig itt volt a nagy felmentő akciós csomag.
Tesco-s csomag. Na. Mehetünk is tovább. Itt lesznek egy jó páran. Ez az. Közben az aknákat jó lenne elkerülni. Pisztoly. Ezt meg tudom fogni. Ezt én úgy akartam, hogy őket letarolja, de hát most ez így sikerült. Menjünk el erre felé. Köcsög. Kapta. Taposóakna van. Mindenfele bazd meg taposóakna van. Toj budi. Szétnézzünk már errefelé is, hogy mik vannak. A kíváncsiság kedvéért. Kurva szépen meg van csinálva, jó meg van csinálva. Itt nincs nekünk való téma. Megyünk tovább. Az éjjellátó, az nekünk nem kell most. Felé kéne mennünk. Ebben már egyszer itt belesétáltam ebbe az aknás témába. Bazd meg mekkorát robbant. Az mi? Ez csak egy kő. Akkor csak csipog valami. Mindig van, ott van nem. Hol van itt akna még, bazd meg, ami csipog? Aha. Jó. Fasza. Fasza. Itt fog megdögleni. Nem tudom ki nem. De. Valaki onnan ránk lőtt egy skulót. Azt a betyár. Be kell kennem még egy izét, bazd meg. De néha nem értem, mibe akadok el, de már kezdem sejteni. Úgy felrobbant a gázpalac, genyó. Csak úgy megszokásképpen. Várják elfele gránátokat. Várjátok, köcsök, van itt nálam is taposóakna, hogy van faszom. Ez az. Na, van még valaki? Akkor tárazzunk. Eltalálja őket. Bazd meg, mekkorát robbant valami. Ezekbe a hülye betondarabokba akadok el állandóan, bazd meg.
Nem hajtok rá robbanószer. Bírod a golyót, öcsém, mondom neked. Jó, ez is megvan. Azt a betyát kapta. Kapta keményen. Van már izé. Életenergiám. Jó, nézzünk csak ide be. Ez mi? Elvonási szín micsoda? Valamilyen szín szükséges hozzá. Elvonási szint. Ez a kód megfejtéshez nem kevés a szintem. Itt még vannak. Lófasz. Na, fel is mehetünk, meg le is mehetünk, de úgy néz ki, hogy itt le kéne mennem. Úgyhogy lemegyek. És akkor itt az ajtón be. Ott be vagyunk tárazva maxra. Oké is. Spike fázik. Ez az. Így kell ezt csinálni. De ott volt megint a hordó. Na. Ez az. Leszakítja a fejét ez a fegyver, bazd meg. Pángenyónak. Aha, tudtam, hogy lesz itt valami elrejtve. Szép is konténer. Hadd jöjjön. Kapja, hát lehúzódott a fedezékbe, de nem eléggé. Megyünk, Brixőrmester, utána nem fogsz itt megdögleni a kőbányába. Úrva anyára, és ide dobta az maga izét. Hát ezt... Hogyan vagytok te? Na adok én nektek mindjárt izét, bazd meg. Hon van az a szar? Itt volt valahol egy... Volt valahogy gázpalack. Vagy mi a faszom. Ezt is be tudom neki dobni. A köcsögöknek. Úgy van. Amúgy itt volt a gázpalack, nem tudom, a faszén mentem annyira hátra. Na. Melyik van még itt? Ezt jó mellé basztam, bazd meg. No problem. Megint beszorultam ide. Genyóba. Csém, az nagyon kapta. És van valami. Jó. Hol megyünk? Bentép. Azt a betyát. Ez az. Basszam meg az anyádat. Ez azt ide ezt a sorozatot, öcsém. Elég volt onnan kikapni a kis fasztopóját.
A géppuskát letépem magamnak. Ez az. Keresztül tudok menni amúgy, ha akarok. Ahol ilyen... át van törölve majdnem a fal. Jó, elbarikádozták ezek ide magukat, a köcsögök. Ez az. Ilyen gipszkartonfalak. Fucking hand up! Szobd le magad akkor, te is. Itt aztán leadagodol, mindent felrobbantom, amit fel lehetett. Hatásos belépő. Ja, azt nem tudjuk tározni. Az M60-as, ha kifogyik, akkor kifogyik, ennyi. Egyet el kell használnom, hogy fel tudjam venni. És akkor most tudom felvenni. A maximum 4 lehet nálam. Alacsony minőségi fegyvertáskák 30, kereskedelmi rendőrségi autók, keréktárcsái 92, trófea magas minőségű. Ezek itt ilyen könyvelést vezettek, hogy mit loptak el, meg mit nem. Motoros titkai. Jó. Ez megvan. Úgyhogy megyünk vissza. Cherish the good times while they last. You won't be so lucky with the next one. Robocop? Are you there? I am. Oh, thank God. How was it? Was that a risk worth taking? I have collected incriminating documents. Megvannak a felhőlő bizonyítékok. So I'm guessing you're ready for round 2? I am going for a knockout. Ki fogom ütni, mondtam én, keményen knockout lesz. Na de majd a legközelebbi részben lesz knockout, úgyhogy mára ennyi, majd holnap. Igen, holnap fogom folytatni ugyanezt. Iszonyat jó játék szerintem ez a robotζarus játék. Ajánlom mindenkinek, hogy próbálja ki. Na de viszont, ha tetszik, amit csinálok, akkor kövessetek be az Twitch-en. Inaktív néven megtaláltok. Kövessetek be a YouTube-on. Inaktív vagyok néven ott is megtaláltok. És kövessetek be a Facebookon is. Inaktív vagyok néven ott is megtaláltok. Na már most ideig úgy volt a nevem, hogy inaktíve vagyok. Na de ugye angolul, hogy inaktív. Na de sok embernek problémát okozott, úgyhogy átírtam én ezt magyarra, úgyhogy úgy találtuk meg, ahogy magyarul van, tehát inaktív vagyok, így beírtok a keresőbe, meg fogtok találni 1000%. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, legyen továbbra is szép napotok, sziasztok, ja, és ha tetszik gombot megnyertek, el nyomkodni. Hello, sziasztok, csá.